Csapjunk bele a palacsinta készítésbe. Ez kérem szépen karnivór palacsinta lesz, nagyon érdekes összetevékből. Először is kell hozzá 8 darab tojás, ez kapirgálos farm tojás, úgyhogy gyönyörű szép sárga lesz a palacsintám tőle. 8 egész tojás. Annyi só kell csak bele, mint általában a palacsintába, csak egy picike. És itt van a fő lényeg, ez egy húspástétom, tehát én malacfejből csinálom, a malac fejében található összes hús, zsír, bőr, minden, ami egy malac fejében található, én ezt megfőzöm, és abból készítem a pástétomot. Neked nem kell, tehát bármilyen maradék, zsíros, cafrangos, porcogós, amit nem szeretsz, belsőség, bármi, amit nem tudsz máshogy megenni, azt csinálsz belőle egy pástétomot, és abból palacsintát sütsz. Úgyhogy most én ezt beleteszem, ez 270 g ilyen húspástétom. Utolsó összetevő a zsír. Ez ahány tojás, annyiszor 10 g zsír, tehát ez 8 tojáshoz, ez 80 g sima, egyszerű sertészsír. Kicsit felmelegítve, de nem forró. És egész egyszerűen csak összeturmixoljuk. Na nézzük, milyen az állaga. Tökéletes. Irány a palacsintasütés. Nagyon fontos, hogy ne sajnáljuk alól a zsírt. Szépen ki kell kenni. És pont úgy, mint a hagyományos palacsintánál, az első nem mindig sikerült, tehát hogy ez elkerült, hogy elszakadjon, hagyni kell tényleg jól felforrosodni a serpenyődet, vagy a palacsintasütődet, amúgy nehéz fordítani, tehát jól meg kell sütni a palacsintát. Nézzük. Egyszerűen csak beleöntjük. Úgy. Nagyon szépen elterül, és hagyjuk sülni. Na, alakul, de amikor azt hinnéd, hogy már forgatható, ez nem igaz, tehát ez még nem forgatható. Kicsit megnézzük. Na, megpróbáljuk. Hoppá! De, forgatható. Ügyes vagy. Íme, kész van. Csak mutatom, minél forróbb a serpenyőd, annál jobban sül a palacsinta. Egy kicsit füstöl, de ez a palacsintánál megszokott, már majdnem kész vagyok. Na nézzük. Gyönyörűen fordítható. És minél forróbb a serpenyőd, annál szebb a palacsinta. Azt vettem észre, gyönyörű szép mintázata van. Elkészült a mű. A kapirgálos tojásnak köszönhetően gyönyörű szép sárga, tehát hihetetlen, micsoda különbség van tényleg egy kapirgálos tyúk, meg egy nem is tudom, hogy tartott tyúknak a tojása között. Közben megszámoltam, ez 12 darab palacsinta sikeredett, úgyhogy szerintem ez egy étkezésre ez bőven elég, legalábbis kettőnknek bőven elég. Ha kihűlt, nyugodtan berakhatod a hűtőbe, folpakkal letakarva, úgyhogy kutya nem, ez pont úgy, mint a többi palacsintának, el lehet rakni. Azt elfelejtettem mondani az elején, hogy maga a húspástétom az teljesen sótlan, tehát abban semmi nincsen. Pontosan azért, mert vagy sós dolgot csinálsz belőle, vagy édeset, én nem szoktam ízesíteni, teljes mértékben natúríze van. Úgyhogy ez 12 darab palacsinta, teljes mértékben szénhidrátmentes, akinek ez nagyon fontos, annak egy kitűnő választás, úgyhogy jó étvágyat hozzá! Következő alany a sertés tüdő. Na most azt rólam tudni kell, hogy egyszer nem eszem a tüdőt, tehát nagyon sok mindent megeszek, de a tüdő az nem az én ételem. Viszont meg kell találjam a módját, hogy hogyan tudom ezt megenni. Úgyhogy mivel mindig rengeteg tüdőnk van, ezért fogom, megfőzöm a tüdőt, szintén 80 fokon egy napon keresztül szépen főzöm a lassú főzőmbe.
aztán elpasszírozom. Azért annyit tudni kell, hogy ebbe azért van zsír, tehát ilyen krémes állaga kell legyen, magába a tüdő az nem így néz ki, tehát kell hozzá zsír, hogy krémes legyen. Igazából lehet látni, ha egy kicsit alá kavarok, ott vannak ilyen kis, ebben minden benne van, tehát a hörgöktől kezdve minden. Tüdő, szép barna színe van, ebből is palacsintát készítünk, tehát ezt csak azért mutatom így végig, az eljárás ugyanaz lesz, de azért mutatom így végig, hogy bármit, amit te nem tudsz megenni belsőséget, ugye van szív, van vese, van mindenféle más, abból nyugodtan csinálhatsz ilyen pástétomokat, kenyérre kenve, meleg szendvicsnek, kettó kenyérre természetesen, meleg szendvicsnek, bárminek, ahogy meg tudod enni, és ez szintén sótlan, tehát ez is nincs ízesítve, én így meg tudom enni. Úgyhogy a történet ugyanaz, van a 8 darab tojás, ebben most van nekem kacsatojás, remélem nem lesz nagy különbség. A tojás maga méretre ugyanakkora volt, csak a kacsatojásnak egészen más, nagyobb méretű a sárgája. Ez 400 g tüdő. A tüdőből azért teszek többet, mint előbb a húsban, mert sokkal könnyebb a szerkezete, tehát többet tudok beletenni, és ugyanolyan folyékony tészta lesz belőle. Nem utolsó sorban jó kis zsírkiegészítés, tehát aki szenved attól, hogy egyen annyi zsírt, tökéletes. Magában a tüdőben is van zsír, és plusz még ahány tojás annyiszor 10 deka zsír, ez most megint 80 g zsír. Tulajdonképpen ez is egyfajta zsírbevitel. És egy kicsi só. Metódus ugyanaz, nem mutatom végig, összeturmixolom, kisütöm, kész lesz. Nézzük az állagát. Ó, csodálatos. Ez esküszöm úgy néz ki, mint egy csokoládé, forró csoki, vagy nem is tudom. De gusztusos. Na, sütjük. Serpenyő forró, bele a zsír, öntjük a csoki masszát. Na jó, tüdőmassza. Gyönyörű szép színe van, komolyan mondom. Fordítsuk. Gyönyörű. Íme ez is elkészült. Ugyanúgy pontosan 12 darab készült el belőle. Gyönyörű szép barna színű. Tehát ez itt az én sertéstüdőből készült palacsintám. Tökéletes választás. Íme a harmadik palacsintám ebben a sorozatban, ugyanúgy készült, mint az előzőek, tehát az arányok ugyanazok, de ez kérem szépen sertéslábból készült, ahogy Feri barátom mondaná, pata palacsinta, vagy sertésköröm palacsinta, tehát ezt a megfőtt sertéskörmöket csak kicsontoztam, és úgy, ahogy van, mindenestől a tojásokkal együtt összeturmixoltam, folyékonnyá, mint az előzőeket, és süthető. Egy dolog viszont valóban lényeges, hogy ezen azért érezni, hogy sertéslábból van, de én ki fogom próbálni, hogy milyen lekvárral, úgyhogy engem ez nem zavar, de ez azért, ennek azért van egy kicsi illata, hogy így mondjam. Na, viszont nem édes dolgokhoz, bármilyen húsos, szaftos ragúhoz tökéletes feltét, azt hiszem. Na, hát ennyi volt mára. Sziasztok! Íme itt van a végtermék, tehát ezekből a húsokból, patákból, bármilyen belsőségből készített palacsintákat, ha éppen nincs kedved lekvárral enni, akkor bármilyen töltelékkel meg lehet szórni, vagy mint a húsos palacsintát megtöltöd, szerintem isteni, tehát nem fogod megmondani, hogy ez éppen nem normális palacsinta. Szerintem. Na, hát így néz ki, jók legyetek, és most megyek enni.